Sziasztok, fencerésták! Na itt vagyunk egy újabb beszélgetős videóban. Most nem akartam már gameplayt, úgy volt, hogy erre a hétre egy gameplay videó, de a francokat lesz gameplay. Inkább beszélgetős, szerintem jobban jártok vele. Közben a Szamár is megint vissza fog térni megint egy videóba. Igazából őt egy évvel ezelőtti videómban láthattátok, akkor ugye narráltam, és egy Schwarz videóból közben Szamárt nézem, majd mindjárt mutatni fogom nektek. És akkor utána meg az egyik rövid Schwarz videóm, amit nagyon sokan megnéztétek azt a videót. És én úgy gondolkoztam, most megint kint van a Szamár szépen legel, úgyhogy megint azt fogom levideózni is. Azért közben beszélgetünk, hogy milyen videózási tervek lesznek, meg a két várható vlogról fogunk beszélni, de az arcomat nem fogjátok látni, hanem a szép Szamarat fogjátok látni, úgyhogy mindjárt beszélni fogtok nektek erről a fontos dologról. Kicsit belebotlott a nyelven, na. Ahogy ígértem nektek, hát ő legel itt szépen legelget. Szerintem ez is sok megtekintés fog hozni, mert ő legel, de most hadd legeljen, most nem akarok róla témázni, hanem amit ígértem nektek. Két vlogról, elmondom, belebotlódik a nyelvem, és nem bírok normálisan fogalmazni, megpróbálom megfogalmazni ezt a videót. Nézd, mint az állat. Jó, nézd, Szamár, biztos kicsit fura neki, hogy itt videózgatom, de térjünk vissza erre a témára, hogy a két vlogról, tehát a velencei vlogról, tehát az, hogy itt elmenjünk a velencei tóra, és jól érezzük magunkat, úgyhogy arról fogok nektek beszélni. Nem tudom, hogy már 20-szor ismételtem meg minden, de a velencei tavas dolgot ezt megbeszélés alatt van, hogy mint hogy legyen. Annyira nem világos ez a dolog, tehát hogy hószálunk le, tehát már beszélünk az egyik, tehát van egyik haverunk, aki a velencei tónál lakik. Azt nem mondanám ki nevét, mert most őt sajnos nem fogjátok a videóba látni őt, de hát egyéb okok miatt, úgyhogy na, ez a videó premierbe fog kikerülni, és egyébként jó lesz az a velencei tavas videó. Ráadásul az a vlog videó, ugye az is két része fog osztani, nyilván a balatoni kirándulás, ami osztályba kirándultunk, úgyhogy jó lesz meg minden, úgyhogy a velencei tavas videót is fogjátok nagyon élvezni, ami két rész, úgyhogy mindjárt visszatérünk. Visszatérve. Ugye a velencei tóról beszéltem, csak kicsit mindig belebotlik a nyelven, meg szünetet tartok, úgyhogy ott egyébként a tódnak a strandját nézzük, meg általában az haverunk azt mondja, hogy fókat lelep a strand, és sokan vannak, és ezt nem nagyon szereti. És az egyik haverom is, a haverom ezt mondja, hogy ő kevesebben kellene lenni a strandon. Hát én azt mondom, hogy figyeljétek, velencelistek, egy strandon mindig sok embernek kell lenni, hát most nem tiltatjuk magának az embernek, hogy de strandolját, nyugodtan a strandol, biztos kikapcsolódik. Úgyhogy, meg amikor viszont ugye nyilván az lesz, hogy ha velencei tót megnéztük a szobiba, akkor meg rá, nyilván utána meg majd elmegyünk majd felcsútetni, bocsánat, hogy itt rángatom itt a kamerát, már eléggé durván rángatom. Megpróbálom nem rángatni a kamerát, úgyhogy elmegyünk Fecsúttal, sőt Orbán Viktor házából is elmegyünk. Na sőt, Fecsútnál tartottam, csak kicsit le kellett állítani, mint elment itt egy ember, nem akartam őt lefilmezni. Bocsánat, hogy itt vélt rángatás alatt van, de megpróbálom kicsinyíteni a Szamárt. Tudom, hogy rohadt nagyon hosszú videó lesz, de hát ott tartott, kicsit visszavettem a nagyításba. Nézést a rángatásait, még egyszer, hogyha elmondtam, de visszatérve Felcsútra, hogy ott meglátogatjuk a Felcsútot, tehát Orbán Viktor házát megnézzük, sőt, még a Orbán Viktor házat is le fogom kamázni, ha már szabad, persze. Ha megkérdezzük például a Felcsúti lakosoktól, hogy a miniszterelnök úr házát lehet-e videózni, úgyhogy Felcsút is jó lesz. Aztán még, és akkor meg kipróbáljuk a Felcsúti kisvasutat is, az a Gávölgyi vagy Vávölgyi kisvasutat, úgyhogy úgyhogy az is jó mulatságos lesz, és akkor utána meg elmenjünk, úgy azt hiszem megnézzük Pákozdót, Kápolnyásnéken megnézzük a Vörös Marti Múzeum. Azért mondom, hogy ez a vlog videó, ami majd azt hiszem július közepe felé várható, de két részes lesz, ahogy már mondtam, persze nagy megtekintése számokat fog hozni nyilván, úgyhogy én azt mondom, hogy remek videó lesz, úgyhogy még gondolkozok, hogy mit szeretnék mondani, mert hirtelen mindig megakadok.
Fú, várjunk, eszembe jutott, igen, utána meg elmegyünk Bicskére, és akkor Bicskétől Pestre megyünk, és akkor nyilván ott alszunk, úgyhogy másnap, meg a másik napról beszélve, még az, sőt, nem, hogy a Velencei tót is izé látogattam, úgyhogy még a Balatont is, úgyhogy mindjárt visszatérek. Lehet, hogy kicsit fúj a szél, de itt vagyok, nem akarom, nem, még a mándorrángatás, a kamera rángatózására akartam beszélni, de lényegtelen, hanem Balaton, a Balatonnál tartottam, épp vagy eszembe jutott. Megnézzük Balatont, úgyhogy Szabi mondta, hogy lehet, hogy felülünk a Keszthelyi úreskedik, na az is nagyon jó lesz, meg minden. Sőt, még étkezőkocsi lesz, tehát még azt is kipróbáltam, a nagy álmom, hogy egy étkezőkocsiba ülhessek, és ez egyébként jó lesz. Úgyhogy pontos dátum az, hogy akkor lesz, hogy július 27-28, nyilván Balaton is jó lesz, étkezőkocsi, meg minden. Ne is mondom, mindjárt elköszönök, úgyhogy még azért, még a Szamára azért rá közelítünk. Szamcsimam Szamára, igen. Úgyhogy kicsit őt fogjátok itt még látni, úgyhogy Szamár legelésével elköszönök, de nyilván az elköszönés a saját arcomat is fogjátok látni, nyilván. Na hát, remélem, hogy élveztétek a videót, tök kellett ezért ilyen videó azért Szamárnak is, ő ott van most. És nem lehet mindig minden héten gameplay videó, hanem rendes beszélgetős videó, és a beszélgetős videók azért nagy megtekintést okoznak, mert azért nagy nézettséget hoznak, főleg. Nem a nézettségre akarok beszélni, igazából tényleg elköszönni. Na, Vencelisták, ennyi volt ez a videó. Hogy tetszett, hogy nyomjatok el lájkot, iratkozzatok fel a csatornámra. Na, Vencelisták, találkozunk a legközelebbi videóban. Sziasztok!